Anyám mindig azt mondta, járjak tiszta szívvel, nem meg, hogy tartsam kézni a fegyveremet. Ez utóbbi talán jobb lett volna, ha ő is betartja. De nem sokára azt hiszem, üdvözölhetem. Ez a fickó elég kemény legénynek tűnik. Lehet jobb lett volna nem belekötni a levesébe. Ha jól tudom, Kruájnak becézik. Kilopja még az ember szemét is. Persze kesélyükből nincs hiány, még a lányok is kijöttek. Tereza a kis tetoválásával ott lent, Márta mindenki álma, és az öreg vagy Keta is megjelent. James atya is megjelent, ifjú délceg fiatalember, és az egész falu dísze a kottnyeles Mr. Taylor, temetkezési vállalkozó. És már megtette a dolgát. Már kisgyermekkoromban eldöntöttem, hogy igazi cowboy leszek, azért, hogy megbosszuljam anyám halálát. Charlie, egy fiatal fresh cowboy, tanított meg a tülelemre, mindig Csikónak hívott, kitűnően bánt a lovakkal. Mindig is csodáltam ezért. Fred volt a legpontosabb lövész a faluban. Olyanokat tudott, mint senki. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. Seasons came and changed the time. When I grew up I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang, I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang, that awful sound. Bang, bang, I used to shoot you down. Music played and people sang. Just for me the church bells rang. Now he's gone, I don't know why. Greg, a fényképészmester, nagyon precíz ember volt, és nagyon szerette a munkáját. Mindig mindenről pontosan beszámolt, néha olyanról is, ami igaz se volt, de jól hangzott. Bang, bang. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me down. Míg a kóbolyok a világi életbe vezettek be, addig az indiánok a spirituális világba kalauzoltak.
Mr. Bean a nemes úr, övé az egész falu, ám nem tud ellent mondani nagy szenvedélyek a viszkinek, ez az, amit romba dönti. Mr. Hill volt a falu csaposa, nagyon félénk kis emberke volt, a szalonyhölgyek nevelték fel, így lelke olyan törékeny volt, akár egy pohár. Susan a legbelevalóbb nő a városban, 9 bátyja védik még a széltől is, pedig egyáltalán nem egy ártalmatlan védelmezni való bárány. Matthias volt minden idők legnagyobb zsugása és provokátora, minden helyzetből kihozta a legjobbat. Mit kussolsz? Bajom van? Talán tényleg nem kellett volna összeszűrnöm a levet Crowell-jal.